Szóval nagy szeretettel üdvözlöm Rita Q társunkat Manchesterbe, aki vállalta, hogy eljön hozzánk, és megosztja velünk a programmal, a lépésekkel és a felépüléssel kapcsolatos tapasztalatát, elejét és reményét, és nagy szeretettel és nagy izgalommal át is adom a szót Ritának. A warm welcome to you, Rita. Thank you very much for taking the time to share your experience, strength, and hope with us regarding the program, your recovery, and the 12 steps. So please take it away. Okay, see ya, everybody. My name is Rita Q, and I am a recovered, not cured, compulsive overeater. Üdvözlök mindenkit, sziasztok, Rita Q vagyok, felépültem, nem gyógyultam meg. Örülök, hogy itt lehetek. I'm going to start with a little prayer by Father Michael Judge. He was a 12-step pastor. So, Lord, take me where you want me to go. Let me meet who you want me to meet. Tell me what you want me to say and keep me out of your way. Keep me free of ego and self-importance, always remaining your humble servant. Hadd kezdjem egy rövid imával, ami Michael George-tól származik, aki egy lelkész, és az ima így szól. Vezess arra, amerre akarod, hogy menjek. Hozz utamba, akivel találkoznom kell ma. Mutasd meg mindazt, amit el kell mondanom. És segíts, hogy ne legyek a termeid kerékkötője. Uram, vedd le rólam én a békjóit, és segíts magam helyett másra figyelnem. Hadd legyek mindig a te alázatos szolgád. Thank you. I do that because my ego will always try to take over, and my ego has three things: make me right, make me different, and make me feel good right now. Szóval ezt azért szoktam elmondani, ezt a kis imát, mert az egóm az mindig ugrásra kész, hogy átvegye az irányítást, és az egóm az 3 dolgot akar elérni, hogy igazam legyen, hogy én legyek a legfontosabb, és hogy megkapjak mindent ráadásul azonnal. So ego to me is edging God out. Hát az ego a számomra azt jelenti, hogy megpróbálja kiszorítani az Istent a képből. So why am I here? We have a common problem. I have a problem. I am bodily different than my friends and family. Miért is vagyunk itt? Hát valami közös van bennünk. Nekem van egy olyan betegségem, aminek az a lényege, hogy a testiekben eltérek a barátaimtól és a családtagjaimtól. So that's the allergy of the body. Ez voltak éppen a testi allergia. I am mentally different than everybody else because I have the obsession of the mind. És hát mentális tekintetben is nagyon más vagyok, mint a többiek, mert hogy van egy megszállottságom. And I'm suffering from a spiritual malady, which is the bondage of self. És hát van egy spirituális betegségem is, ami az én NBQ-iban áll. So I sponsor through the Big Book. I'm a Big Book thumper. So the paragraph that means the most to me in the Big Book is on page XXVIII. Petra, will I read the whole of this and then you can translate it because I've given you this paragraph, I think. The men and women, right? Yeah, of course. Okay, I will just translate before you start reading, okay? Szóval, hogy én szponzorálok, és a nagykönyv szerint szponzorálok, és a nagykönyv elkötelezett híve vagyok, és úgy most fel fogom olvasni ezt a bekezdést a nagykönyvből, ami a legtöbbet jelenti a számomra. Yeah, go ahead. Men and women drink. Rita Q ate her alcoholic foods because she liked the effect produced by them. A férfiak és a nők, vagyis Rita Q, tulajdonképpen azért isznak, mármint a férfiak és nők, és Rita Q pedig azért teszi rá az allergiát kiváltó ételeit, mert szeretik a hatást, amelyet az alkohol vagy az étel vált ki. The sensation was so elusive that while I knew it was injurious, I could not after a time differentiate the true from the false. Az érzés olyan csalóka, hogy miközben én magam is elismerem. Ártalmas volt, tehát egy idő után már nem tudom megkülönböztetni az igazat a hamistól.
To me, my alcoholic foods and my compulsive overeating seemed the only normal one. Számomra egyedül az én kényszeres túllevéssel irányított életem tűnik normálisnak. I was restless, irritable, and discontented until I could again experience the brief, so the sense of ease and comfort which comes at once by taking a few compulsive bites, which I can see other people taking with impunity. And I want you to stress, Petra, the brief, it's only a sense of ease and comfort. You only get 6 seconds out of a chocolate bar at the most. Okay. Szóval, hogy számomra egyedül az én alkoholista életem tűnt normálisnak, nyugtalan, ingerlékeny és elégedetlen voltam, hanem nem élhettem át újra a megkönnyebbülésnek ezt a vigasztaló és nagyon rövid érzését, és ezt szeretném is kihangsúlyozni, ugyanis csak másodpercek töredékére hoz megkönnyebbülést vagy vigasztalást egy csokiszelet, amelyet egy kis ital, vagyis étel rögtön kiváltott. Az az étel, amit mások a szemem láttára büntetlenül fogyaszthatnak. So after I succumbed to the desire again and ate, as I often did and so many people do, the phenomenon of craving, that's the allergy of the body, develops, and I pass through the well-known stages of a spree, emerging remorseful with a firm resolution not to drink again. This is repeated over and over until the person can experience an entire psychic change. There is very little hope of his recovery. Miután ismét engedtem a vágynak, ahogy ezt sokan megteszik, és kialakult a kényszerítő evésvágy jelensége, átmentem az ivászat jól ismert fázisain, de a végén fordult a lelkiismeret, és szilárdan elhatároztam, hogy soha többé nem iszom. Ez azután újra és újra ismétlődik, és ha az illető nem megy át teljes pszichai változásra, nagyon kevés reménye lehet a felépülésre. My phenomenon of craving intensified. It never satisfied the minute I took a compulsive bite. Abban a pillanatban, amit betettem az első kényszeres falatot a számba, a sóvárgás jelensége számomra mindig egyre intenzívebbé vált, és soha nem hozott kielégülést. I couldn't see what the food was doing to me. I could only see what it was doing for me. Azt képtelen voltam meglátni, hogy mit tesz velem az ételt, csak azt tudtam észrevenni, hogy mit tesz értem a kaja. As it says in the big book, alcohol was my master, food was my master, it was everything. Ahogy a nagykönyvben is áll, az alkohol rabszolgája lettem, hogy legyőzött az alkohol, engem pedig az étel győzött le, a rabszolgájává váltam. Az volt mindenem. I dealt with every emotional experience. My emotional sobriety depended upon food. Minden egyes érzelemmel az étellel tudtam csak boldogulni, és az érzelmi józanságom az teljességgel az ételtől függött. There's an expression I'm not in AA, but there's an expression and they say an addict, when he breaks it down in the car, when a normal person breaks down, they call a breakdown service. When an addict breaks down, they call a suicide hotline. Szóval, hogy van az anonim alkoholistáknál egy olyan mondás, amit én abban nem vagyok érintett, de hogy ezt így hallottam, hogy amikor egy átlagos ember összeomlik, hát ez egy ilyen összeomlásnak minősül, amikor viszont egy függő omlik össze, hát akkor a mentőtől a tűzoltóságig mindenkinek helye van, és az öngyilkosság veszélye fenyeget. The reason my mental obsession was so bad, I really firmly believed I could just have one. Every single time, I just have one. És hát azért annyira szörnyű az én mentális megszállottságom, mert tényleg tiszta szívemből őszintén hittem, hogy képes leszek egy falad után, vagy egy darab után megállni, és tényleg csak egyet fogok megenni. I was powerless over food, and my emotional sobriety and life had become unmanageable. Például voltam az étellel szemben, és az érzelmi jólétem, meg az életem irányíthatatlanná vált. I had a good job, very happy marriage, but inside the noise, which is like an old radio, was of the food and eating was just horrific.
Jó álláson volt, boldog házasságban éltem, és közben a fejemben folyamatosan, mint egy rádióadás a háttérben zümmögött, mondta magáét a megszállottság és a betegség. És ez szörnyű volt. I'm going to share the diagram. So this was what happened. At number 1, I felt restless, irritable, and discontented. Megosztom ezt a körforgást. Az első fázisban ott vannak az érzések, tehát éreztem a nyugtalanságot, az ingerültséget és az elégedetlenséget. I start thinking that maybe I could just have one of something and that would help. És akkor itt már szöget ütött a fejembe a gondolat, hogy hát valami kis egyfaratot bekaphatok, és akkor majd jobban fogom érezni magam. That's a mental obsession. And then I have the first bite. I'm just going to have a small piece. És akkor ugye itt ez a mentális megszállottság maga, és akkor jött az első falat, csak ez az egy falat, semmi több nem lesz. I've now ingested my alcoholic foods and I've started craving. Bekerült a szervezetembe az allergiát kiváltó ételem, és kezdetét vette a sóvárgás. And then I'm binging before I know it, out of control. És mielőtt tudatosulna bennem már, mint az őrült falok. Then there was the remorse, the guilt, the regret, and most of all, the shame. És hát elveszítem a kontrollt, és ezt követi a rossz érzések halmaza, ott van a bűntudat, a szégyen és a megbánás. And then I promised I would never do it again at number 7, and before I knew it, I was 350 pounds. És aztán jött a hetedik fázis, amikor megesküdtem, hogy soha többet nem csinálok ilyet, és mire észbe kaptam, addigra már 150-200 kiló voltam. Yeah. Oh, do you do kilos? I can do kilos. Yeah. About 100. Oh no, I'll translate it in a sec. So what did I do? I came to OA. Majd mindjárt számolom ezt különben kilóba, és akkor mihez kezdtem, mert eljöttem az OA-ba. Because I had tried everything except surgery. Mert hogy az égvilágon mindent kipróbáltam már, kivéve a műtéti beavatkozást. I was 160 pounds when I was 160 kilos, sorry, when I walked into OA. 160 kiló voltam, amikor bejöttem az OA-ba. So I wore my disease on the outside. Úgyhogy szabad szemmel jól látható volt a betegségem. The reason I never did surgery, because I knew at the end, even if I got thin, I'd still want to shoot myself, you know. És hát azért nem mentem bele a műtétekbe, mert tudtam, hogy hiába fogynék le, végső soron mégiscsak inkább főbe akarnám nőni magam. So first, it's like it says in the big book, how dark it is before the dawn. That was like the night before I went into OA. I knew I had to. I was broken. I knew food had stopped working. The 6 seconds had gone to 2 seconds, and there wasn't enough food to hold me in a state of sanity. Szóval, hogy a nagykönyvben az szerepel, hogy a legsötétebb óra elérkezik, mielőtt megjön a pirkadat, és hát én mielőtt az órába beérkeztem, ez történt velem, tehát teljesen tönkre voltam menve, a kaja már nem működött, tehát a kezdeti 6 másodperces kielégülés és nyugalom, az már 2 másodpercet csökkent, tehát nem tudtam használni a megnyugtatást. So I knew I was powerless over food and that my life had become unmanageable, step 1. Tehát meg volt az első lépés, tisztában voltam vele, hogy tehetetlen vagyok az étellel szemben, és hogy az életem irányíthatatlanná vált. At first I thought everybody was crazy and it was a bit of a cult, and everybody was really thin, which was really disappointing. És hát először azt gondoltam, hogy hát ez egy szekta, és hogy mindenki meg van hippanva, és hát ráadásul mindenki vékony is volt, ami megint nagy csalódás volt nekem. People talked about eating out of bins, out of the trash, and I thought they were crazy. Ugye így jöttek az emberek is, hogy arról sztoriztak, hogy hogyan ették ki a kaját a szemetesből, na mondom, hát ezek meg vannak kattalva. It suddenly dawned on me that I was the bin, the trash can, because I never let the food get to the bin. És akkor egyszer csak ráesett nekem a tantusz, hogy hát én magam voltam a kuka, mert hogy én soha el se jutottam odáig, hogy elpazaroljam a kaját, tehát hogy én magamba többtem mindent, ami szemét volt. So I wrote down my alcoholic foods. I got a food plan. I became abstinent.
and I started working the steps. Szóval összeírtam az allergiát kiváltó ételeimet, szereztem magamnak egy étkezési tervet, elkezdtem dolgozni a lépéseken, és abszinensé váltam. Step 2, came to believe a power could restore that a power could restore us to sanity, a higher power. Ilyen a második lépés, hogy eljutottunk arra a hitre, hogy egy nálunk hatalmasabb erő helyreállíthatja a gondolkodásunk hozzáságát. This was easy. I was an Irish Catholic. I knew God. Ez nekem könnyen ment, mert hát Írországban nevelkedtem katolikus háttérrel, úgyhogy jobban voltam az Istennel, vagy legalábbis ismertem. I was really wrong. De hát nagyobb tévedtem. I had a Santa Claus God. Mert hát egy ilyen Jézuska kaliberű Istenem volt. Let me keep eating, but make me thin. Hadd egyek tovább, és legyek vékony is. And suddenly I developed a relationship with the God of my understanding now. És akkor eljött ez a pont, amikor elkezdtem kialakítani a saját felfogásom szerinti Istennel egy kapcsolatot. God for me now, it's like a muscle. I have to work every day in the gym. I have to speak to him and communicate and bring him everything, fears, pains, everything. Mára nekem az Isten az olyan, mint egy izmom, hogy minden nap edzenem kell a tornaterembe, erősítenem kell ezt az izmot, és mindent elég kell vinnem. Kommunikálnom kell, el kell mondanom neki mindent, a félelmet, a haragot, bármit. So 4 and 5, you know, I started to write a moral inventory. I shared it with somebody, illuminating everything, which was horrible, turning myself inside out. És akkor jött a 4. meg az 5. lépés, megírtam a leltáraimat, a nagy számvetést, és ezt megosztottam valakivel, mindent a fényre hoztam, ami nagyon nehéz volt. And then 6, 7, and 8, I began to see my character defects and the problems that were keeping me in, that had kept me in the food and the bondage of self. És aztán jött a 6., a 7. és a 8., amikor elkezdtem meglátni a jelenhibáimat, elkezdtem meglátni az élen békjóit, amit benne tartottak a betegségben, az zabálásban és a kajában. 4 to 9 are the real action steps for me. A 4-től a 9. lépésig vannak az igazi akciódús lépések, vagyis amik cselekvést igényelnek. And step 9 is like Indiana Jones in the Temple of Doom. When he has to step out in the bridge, he can't see. It's that trust in God. És akkor jön a 9. lépés, ami nekem olyan volt, mint az Indiana Jonesban az a jelenet, amikor ott a templomnál le kell lépni erre a hídra, ami láthatatlan, tehát hogy ez egy hídbéli okás. And I was so nervous to make direct amends, but I could not avoid this because the big book tells me we must not shrink. Tehát ez csak úgy lehetett megtenni, hogy hiszek, vagy bízom Istenben, és hát nagyon-nagyon féltem a közvetlen jóvátételektől, de hát nem lehet ez kikerülni, le van írva feketén-fehéren a nagykönyvbe, hogy muszáj megtennünk. And then I move on to, thank you, Dory, and then I move on to 10. So I look, it makes it really clear in the big book when I become disturbed, not if, when. És aztán jött a 10., az is nagyon egyértelműen le van írva a nagykönyvben, hogy nem azt írja a nagykönyv, hogy ha valami nehézséget okoz nekünk a nap folyamán, hanem amikor valami nehézséggel találkozunk. This usually happens when I open the front door and come across another human being. És ez velem rendszerint akkor történik meg, mármint hogy valami elkezdem adni, hogyha kinyitom az ajtómat, és valaki mással találkozom. So I own my resentments and my fears. Így aztán próbálom beazonosítani a félelmeimet és a neheteléseimet. And I remember that resentment is trying to change the past and fear is trying to change the future. És próbálom nem elfelejteni, hogy a neheztelés lényege, hogy a múltat akarom megváltoztatni, amikor félek, akkor meg a jövőt próbálom átalakítani. This is the only moment I have. Nincsen másom, mint a jelen pillanat. And then I move into 11, you know, I meditate, I speak to God again, I talk over my day, and the most important thing when I do my review is I say, what was it like to live with me today?
What was it like to? To live with me today. Okay, thank you. Szóval akkor, és akkor megyek a 11-re, ami azt jelenti, hogy meditálok, és imádkozom, átnézem a napomat, egyeztetek az Istennel, és az egyik legfontosabb része az esti leltáramnak, amikor azt nézem meg, hogy milyen volt ma velem lenni. Because when I was in the food, my husband didn't know what version he was going to get. Mert amikor az ételben voltam, akkor például a férjem nem tudhatta, hogy éppen melyik önmagammal találja szemben magát az adott napon. The crazy wife who was going to pick on him. Hogy a bekattant felesége jön, aki mindenbe beleköt. Or the wife that wasn't present. Vagy ez a felesége, aki ott sincs. Now he has a wife who just loves him unconditionally, with the odd step 10 thrown in. És hát most pedig egy olyan felesége van, aki feltétel nélkül szereti, az összes többire meg ott a 10. lépés. And then I can't do 11 without 2 and 3. They kind of go hand in hand. A 11-et képtelen vagyok a második és a harmadik lépés nélkül megtenni, ezek így járnak együtt kéz a kézben. And then I go on to step 12, because it promises me a spiritual awakening. És aztán eljutok a 12. lépéshez, ami a spirituális ébredést ígéri nekem. I have a sponsor. Én szponzorálok, és nekem is van szponzorom. And I love giving service. És nagyon szeretek szolgálatot tenni. It keeps me sober. Mert ugye ez az, ami józanon tart engem. I better tell this bit briefly because it's important. So I had then in around about 2009 or 10, I had a huge relapse. Szeretnék megosztani még valamit, ami fontos, hogy 2009-10 körül volt egy nagy visszaesésem. Of about 70 kilos I lost, I ended up putting on that and another 90 kilos because I went out into the food. I got cancer. My parents died and I got cancer. Stage 4 cancer. Összességében 70 kilót fogytam, ezt visszaíztam, egy másik 90 kilóval megfejelve. A szüleim meghaltak, én pedig 4. stádiumú rákkal kaptam egy diagnózist. And there's a page in the big book, page 33. És a nagykönyvben a 33. oldalon kind of the first paragraph explains my relapse. This case contains a powerful lesson. Most of us believe that if we remain sober for a long stretch, we could thereafter drink normally. But here is a man who at 55 years found he was just where he'd left off at 30. Once an alcoholic, we've seen this truth demonstrated again and again. Once an alcoholic, compulsive overeater, always an compulsive overeater. And then just that small bit, Petra, if we are planning to stop drinking, there must be no reservation of any kind, nor any lurking notion that someday we will be immune to alcohol. Szóval a nagykönyv 31. oldalán, a lapjában az a bekezdés, ami megmagyarázza az én visszaesésemet, és ez így szól. Ez az eset nagyon tanulságos. Legtöbben azt hittük, ha hosszabb ideig józanok maradunk, akkor már normálisan tudunk inni. De itt van ez az ember, aki 55 évesen ott folytatta, ahol 30 évesen abba hagyta. Újra és újra bebizonyosodik az igazság. Aki alkoholista, az örökké az is marad. Ha egy józan időszak után újraírásra adjuk a fejünket, hamarosan ugyanoda jutunk, ahol azelőtt voltunk, és akkor itt egy mondatot kihagyok, és azt fontos még hozzátenni, hogy ha azt tervezzük, hogy abba hagyjuk az ivást, akkor nem lehet semmilyen kibúvónk, sem pedig titkos reményünk, hogy egy szép napon immunisak leszünk az alkohollal szemben. And 4 years ago, I was in a bath in a hospital. 4 évvel ezelőtt egy kórházi ágyon feküdtem. I had stage 4 cancer and sepsis. 4. stádiumú rákkal diagnosztizáltak, és szepszisem is volt. I weighed over 180 kilos. Több mint 180 kilót nyomtam. And I was sat in a bath. I let the bath water go out and I just started to cry because the nurse was tiny and there was no way when I pulled the cord she'd be able to come in and help me.
Illetve nem ágyban ültem, hanem egy kórházi kádban ültem, vagy feküdtem, és hát kitört belőlem a sírás, mert azt láttam, hogy nem fogok tudni kiszállni a kádból. I had a massive, A nővéri nem tud segíteni. and I had a massive spiritual experience. I heard God clearly say, "You need to go back to OA." És ott egy nagyon mély spirituális élményben volt részem. Isten szólt hozzám, és azt mondta, hogy vissza kell, hogy menjél az OA-ba. I said I will, but you need to get me out of the bath first. És akkor én azt válaszoltam neki, hogy visszamegyek, de előbb valahogy segíts kijutnom ebből a kádból, létszik. A week later, in a wheelchair, I went back to OA. És aztán egy héttel később visszamentem az OA-ba. I worked the steps like my hair was on fire. És hát úgy dolgoztam a lépéseken, mintha az élet nem volna rajta. I put the food down, and I gave it to God, and the war was over. Vetettem az ételt, átadtam Istennek, és így véget ért a háború. And I have been recovered since then, by the grace of God, one day at a time. Isten kegyelméből csak ma azóta is felépülésben élek, vagy hát azóta felépültem. This time I dived into the big book. És hát ezúttal fejeztugoltam a nagy könyvbe. And, so far I've released nearly 50 kilos. És hát kb. 50 kilót engedtem el azóta. And something important I want to say, that I feel absence, it's important to say for me, absence is not recovery. És fontosnak tartom, hogy ezt kimondjam, kifejezzem most nektek, hogy számomra az abstinencia nem egyenlő a felépüléssel. That part is just abstaining from my alcoholic foods. For me, it's being fit spiritually that matters. Szóval ez a rész ez csak azt jelenti, hogy távol tartom magam az allergiát kiváltó ételeimtől. Nekem a lényeg az abban van, a felépülés lényege, hogy spirituálisan fit vagyok. Being in fit spiritual condition for me isn't about how I feel. It's about my actions. És hát a spirituális jólétem lényege az nem abban áll, hogy jól érzem magam, vagy hogy érzem magam, hanem hogy hogyan cselekszem. So every day my ego is like a jack in the box. Do you know what that is? The little so my ego is like that every day. So every day when I wake up in the morning, that jack in the box is there, and I have to deflate him. I start off at step 1 in the morning. I'd say to God, my name is Rita Q, and I'm a compulsive overeater. Szóval az egómmal minden áldott nap őre kell mennem, mert hogy át akarja venni a hatalmat, és minden egyes nap a kormány mögé akar beülni, úgyhogy én minden reggel azzal kell, hogy kezdjem, hogy elmondom, hogy Rita Q vagyok, kényszeres túlevő és tehetetlen, és visszanyomkodom az egómat a helyére. He slowly deflates bit by bit. As I'm brushing my teeth, I'm on step 3, I'm talking to God, I'm with him. I continue on with my day. És akkor szóval, hogy reggelre minden éjjel fölfogalkodik az egóm, és akkor szépen lassan így visszanyomom a helyére, vagy felkisebbítem, és mondjuk amire a fogamat mosom, már a harmadik lépésnél vagyok, Istennel beszélek. I recognize any disturbances, I hand over. If I can't physically make a call, I type it out. Figyelek arra, hogy van-e bennem valami zavar, vagy valami kellemetlen érzés, hogyha nem tudok telefonálni ez ügyben, akkor írok egy üzenetet, vagy leírom. I watch for my character defects, which are kind of my new step 1, 6 and 7. És hát folyamatosan figyelem, hogy rajta tartom a szemem a jelenlébeimon. Ugye a 6.-7. lépésem lett az új első lépésem. So at step 10, I'm clearing my channel, giving it to God. A 10. lépésben eltakarítom a hordalékot, hogy tiszta legyen a csatorna Isten felé, átadok mindent Istennek. At 11, I'm asking him to fill it up again, to fill me up with his wisdom and humility. A 11. lépésben kérem, hogy töltsön föl a bölcsességével, vagy töltsön meg a bölcsességével és alázattal. And at 12, I'm giving what I learned from God away to other people. És a 12-ben pedig mindazt, amit Isten megtanított nekem, azt átadom másoknak, továbbadom. So please in the morning,
thank you at night, and in between helping other compulsive overeaters. Szóval reggel jön a kérlek, este jön a köszönöm, és a kettő között napközben más kényszeres túllevőknek igyekszem segíteni. Because I've learned that consistency trumps intensity every time. Can you repeat that? I have learned that consistency trumps is more important than intensity every time. Consistent. Okay. Thank you. Szóval, hogy azt tanultam meg, hogy a következetesség az többet ér, mint az intenzitás. I'll finish with saying life isn't about getting what I want anymore. It's about wanting what I have. És azzal szeretném befejezni, hogy az életem már nem arról szól, hogy megszerezzem, vagy megkapjam azt, amit akarok, hanem, hogy azt akarjam, amin van. One day at a time. Többet. I'll pass, thank you. És akkor ezzel be is fejezem. Köszönöm. Thank you very much. Oh, thanks, Petra. You were wonderful. And I will stop the recording.